Na, sziasztok! Itt is vagyok. Újabb ilyen videóba. Itt van a kutya, itt jön egy autó. Úgyhogy most mindjárt elmegy. És meg is halt a kutya. De itt is van egy Berni pásztor kutyus. Úgyhogy amúgy ilyen kis jelentek lesznek így kivágva a sétánkból. De egységesen most csak ez lesz az. Na és hát a környékünkön sétálunk. Ilyen szép hely. Elhagyjál már. Leült. Itt van még velem a testvérem is, akit most nem mutatok meg. Na, hogy aztán azt legyen, hogy valami úgyhogy ilyen a táj. Ilyen szép. Na, sziasztok addig is. Itt is van kutya. Na.